Na, sziasztok emberek, én Csabi vagyok, és ma DBO-zni fogunk. Velem van Black Kill is, és a TMQ1-et fogjuk kivinni egyelőre easy szinten, mivel nem tudjuk, hogy mennyire vagyunk erősek. Igen. Na, a sztorit azt én elmondjam, vagy nem kell? Hát aki még nem ismeri, annak elmondhatod nyugodtan. Jó, van, akkor nagyjából annyira szól ez a rész, hogy ugye Gohan vagy Goku érkezik. Ja, nem, itt a... Akkor elmagyarázom. Jó, mondjad te inkább, mert... Na, az a történet, hogy most el kell mennünk megölni a gonosz embereket, mert Songut meg fogják támadni. Szóval ennyi, így összefoglaltam. Legjobb összefoglalás. Hát most mi? Mennyit? Tudtam. Majd később. Jó, tudtál mindent, ügyes voltál. Tudtam én. Lehet, hogy Amazing kellett volna kívülni, mert azért túl könnyű lesz. Valahogy úgy. Nem baj az. Amúgy vágott, hogy a te embereidet loptam. Az nem baj. Én gyorsabb vagyok. De hogy vagy gyorsan? De gyorsabb vagyok. Jó, te esessébe vagy. Na látod. Nekem meg a másik karingom van. Várjál. Akkor nézzék meg. Nézzék meg. Ja, itt jön Radóc. Eladit. Igen, de mi Radócnak szeretjük mondani. Csak te? Én nem. De hogy nem? Te mondtad úgy először. Ja tényleg, nem baj. Magyarul ezt akartam mondani, hogy megjön Radóc, de ő akar lenni ez a csúnya gonosz emberke. Igen, akit majd a TMQ 3-ban? Kettőbe. Nem, 3-ban. Kettőbe meg fogunk vele küzdeni. Akkor 2-ben küzdünk meg vele. Jó, Yes. Gyerünk. töltök manát addig, meg te szétcsapkodod őket. Oké. Hát ez könnyű lesz szerintem. Akkor olyed. Gyertek csak ide. Ó, én is Pont arra akarok olyat, az kiteltem, jó amelyikre érzés. nem kellett volna. Én is olyat, légy. Ott a másik, tessék, öljed azokat. Azt akarom. Ó, ezt pont legrosszabbra nyomtam. Hoppá. Fedek money. Nem kapott el sok kettőt. Amúgy van egy másik videótársunk, Matesz is, csak az most sajnos nem tud velünk tartani, mivel meghűlt neki a játék. És nincsen fenn Skype-on. Micsoda? A Skype-on nincsen fenn. Igen, az is. Hoppá. Buffot adsz? Már kapta. De kérne még egy. SST-t kinyomom, nem már zavar. Túl sok manát szív. Mi az? Csak RP? neked. Hát, nekem. Amúgy rólunk annyit érdemes tudni, hogy még tavaly nyár elején kezdtük a játékot, pontosan egy éve. És voltak ilyen kisebb kihagyásaink, szóval nem tudunk valamit, akkor az azért van, mert már régen játszottunk. Tehát most megint úgy volt, hogy 2 hónapot nem játszottunk, és megint neki kezdtünk, azelőtt is így volt, szóval... Jó, mondom? Meg még télen, egy kicsit. Hát megtenni télen, igen, karácsonykor. De miért szaggatok, várjatok? Addig töltögetek. Oké, lejjevettem. Így is szaggatok.
Olyan 40 FPS-en lehet? Inkább 20. Mindegy. Nem baj, új videókártyával jobb lesz majd. Igen, szerintem is. Akkor már kicsit komolyabb játékokat fogunk venni. Igen. Mondjuk BF-et így is tudnék venni, csak most inkább nem. Ezt én is tudnék venni, csak izé. Néha belaggolt volna, úgy mint itt. Váltok egy perc türelmet kérek. Nem megy semmi. Mi baj lehetne. Viszont... Itt ezt felveszem. Ezt is. Árnyékot nem. Megy amúgy? Megy. Így. Így már jó lesz. Igen, én már tökéletes, mert mivel az árnyékok nagyon nem szeretik a videókártyám. És fordítva. Szóval az árnyék nem szereti a videókártyát, értem. És fordítva. Én megyek azokra. Meg azokra, és megint arra kritelek, amire nem kellett volna. Azért szépen veszik a HP-dat. Nézem. Nem potizok sajnos. Ja. Anélkül is. Nem kéne, hogy vegyék. Na. De én kaki vagyok még egyelőre. Nekem is veszik a HP-n mondjuk. Vagy nem pazarolok. Misztikus Energizert. ütemet kaptál. Jani, Na, misztikus ütemet kaptál. Tudtál róla? nem. Most már tudsz. Kevés az armodom, úgy néz ki, de... Ez baj. Mindjárt rábrobban egy hülye gyerek. Na, szerintem... Nem tudom, mit akartam mondani. Ó, itt egy kristály. Gömb. Nem. De aki először feliratkozik ránk, az megkapja. Jól van. Hát figyelj, ha van itt olyan feliratkozónk, hát ha lesz majd olyan feliratkozónk, aki játszik ezzel, akkor mi vele is fogunk videózni. Csak én ezt elmondom. Tudják. Sok esély van rá. 90%.